Köszöntünk az Árral Szemben következő epizódján, én Tardas Kriszta vagyok. Én pedig Kovács Petra. Ma arról beszélgetünk, hogy az iskola mennyire készít fel minket az életre, vagy éppen mennyire nem. A saját tapasztalatainkat osztjuk meg, és elgondolkozunk azon, mi az, ami tényleg fontos lett volna megtanulni. Szó lesz olyan dolgokról, mint például a pénzügyi ismeretek, vagy az érzelmi intelligencia, vagy akár az önismeret, amik az életben elengedhetetlenek, de az iskolapadban ritkán kerülnek elő. És ha már kritika, megvizsgáljuk azt is, hogy más országok hogyan viszonyulnak az iskolarendszerhez. Gondoltátok volna például, hogy Észtország már általános iskolában programozást tanít, vagy az, hogy Finnországban szinte teljesen megszűnt a lexikális tanulás, és helyette projektalapú oktatás van. Vajon miért működnek ezek jobban, és hogyan viszonyul ehhez a magyar iskolarendszer? Ezeken kívül azt is megbeszéljük majd, hogy mire lenne szükség a mai fiataloknak ahhoz, hogy helytálljanak a világban, és hogy a tanulás ne csak az iskoláról szóljon, hanem az életről is, amiről mi nagyon sokat tudunk. Nagyon bölcs dolgokat tudunk megosztani, bizonyám, úgyhogy csapjunk is akkor bele. Petra, szerinted az oktatási rendszer felkészít, vagy beszűkít? Neked mi volt a tapasztalatod? Én nagyon szerettem iskolába járni, de szerintem nekem erre megvolt a nagyon-nagyon specifikus okom, mert én nagyon szeretek tudni dolgokról. Nekem van egy iszonyatos kíváncsiságom a világ felé, ami most abszolút kielégül a ChatGPT-ben, meg a Google keresésekben, meg a dokumentumfilmekben, tehát én nagyon szeretem ezt, és sosem voltam egyébként kitűnő tanuló, de nagyon, nagyon szerettem az iskolának a társadalmi részét is, meg a szociális részét. Én nagyon szerettem iskolába járni. Emlékszem rá, hogy minden bajom volt, amikor szombat-vasárnap volt a gimiben, mert érdekes vagy. Igen, én ilyen kis geek vagyok ebből. Én nagyon, nagyon szeretem, fogunk a lexikális tudásról beszélni, de én egyébként nagyon szeretem a lexikális tudást. De én abszolút nem vagyok magolós. Tehát inkább elolvasok egy csomó mindent, és próbálom visszamondani, én így tanulok egyébként, de alapvetően nekem az iskolai élményem nagyon jó volt, főleg a gimnáziumi. Azt viszont nem mondom, hogy felkészített az életre, tehát abszolút nem. És nem tudom megmondani, hogy hány százalékát használtam annak, amit megtanultam. Tehát, hogy ez a lexikális tudás mennyire volt kifizetődő, mennyit ér a való életben. Tehát, hogy válaszoljak a kérdésedre, nem készített fel az életre. Valamennyire biztos felkészített, szerintem nekem is adott valamennyit. Annak ellenére, hogy én nagyon nem szerettem iskolába járni, tehát én teljesen az ellentétje vagyok neked, mert én is elég hamar rájöttem arra, hogy én hogy tanulok. Én vizuálisan tanulok például. És ebben már általános iskolában rájöttem, hogy én nagyon sokszor lerajzoltam a dolgokat magamnak, például történelmet, hogyha tanultam, és csatákról, vagy bárhol, akkor én ezeket lerajzoltam, biológiát, ha tanultam, akkor én lerajzoltam a dolgokat, és emlékszem, hogy én úgy tudtam visszamondani, hogy csak elképzeltem magam előtt, hogy mi volt a papíromon, és akkor azokról a történetekről tudtam aztán beszélni. Nekem nagyon nehéz volt az, hogy visszaadni szóról szóra azt, amit megtanultam, én nagyon-nagyon szenvedtem tőle. Viszont tudom, hogy ez volt sokszor az elvárás, és én úgy gondolom, hogy az oktatási rendszer igazából beszűkít, pontosan ezért, mert valamilyen szinten kiöli belőlünk a kreativitást, nem feltétlenül tanítanak meg arra, hogy gondolkodj, hanem csak bemagoltatják velünk a jó választ. És nekem ezzel volt igazából sokszor problémám, hogy én úgy éreztem, hogy amikor felszólítottak például órákon is, én nagyon zavarba tudtam jönni, pontosan azért, mert mindig az volt a fejemben, hogyha most nem tudom a tökéletes választ, akkor az nem feltétlenül lesz úgy fogadva, ami egy komfortos dolog, lesz számomra, hanem mindig ezt a fajta elutasítást éreztem, és ez engem nagyon lebénított sokszor, sok helyzetben. És inkább ebből kifolyólag én menekültem ezekből a szituációkból, az ilyenfajta tudásbeli megméretetéstől. Én nem szerettem teszteket írni, sosem volt jó élmény. Ez a fekete-fehér, majdnem, hogy hozzáállás szerintem az oktatási rendszerben abszolút nem arra késztet, hogy kreatívan megpróbálj megoldani egy problémát, hogy tényleg hogyan dolgozol egy projekten, hogy működsz egy csapatban, ezek úgy érzem, hogy abszolút nem tanítottak meg. Sem az általános iskolai tanáraim, sem a gimnáziumi tanáraim. Én egyetemre kint jártam Londonban, és nekünk egyetlen lexikális tudásra épülő tesztünk sem volt,
vagy vizsgánk sem volt, az összes projekt alapú volt. És ez annyira fantasztikus, mert ugye én fashion business tanultam, és azokra készítettek fel, hogy ha ilyen szituáció lesz, ha marketingben dolgozol, hogy kell megoldani. Írj rá egy projektet, védd meg, támaszd alá, és utána prezentálni kellett magát az innovációt, amit te kitaláltál. És ez olyan érdekes dolgokra tanított meg engem, ami felkészített arra, hogy aztán a cégnél, akinél utána dolgoztam, hogy tudnám ezeket a problémákat megoldani. És úgy érzem, hogy ez hiányzik az oktatási rendszerből, talán még mindig, pedig az már 30 éve volt, hogy suliba voltunk, nem Petra, vagy valahogy így. Igen, igen. Nekem most lesz a 20 éves osztálytalálkozom jövőre. Igen. Nem, idén, 2025, igen. Jaj. Igen, most lesz a 20 éves, igen. De egyébként még mindig visszajárok a gimimbe előadásokat tartani. Arról, Annyi hogy jó én... fej vagy. Aha, tudom, hogy sikerültem ilyen jól. De mondjuk ez tök jó, mert például ez szerintem egy fantasztikus dolog, hogy egy olyan példát mutatsz a mai fiatal generáció előtt, ami követendő dolog. Tehát, hogy mented, és a saját utadat jártad, és nem féltél esetleg beleugrani dolgokba, vagy elvállalni olyan dolgokat, amiknek nem tudtad, hogy mi lesz pontosan a vége, vagy olyan országokba költözni, ahol előtte még lehet, hogy nem is voltál soha. Tehát ezek szerintem tök jó, hogy ezt csinálod. Köszönöm. És amiért én egy picit fekete bárány vagyok ezzel, és mindig mondom a tanáraimnak, akik visszahívnak, hogy én lehet, hogy nem vagyok a legjobb példa nekik, abból a szempontból, hogy általában ugye a gimnazistákkal, 14-18 évesekkel szoktam beszélgetni ezeken a találkozókon, vagy nekik szoktam elmesélni a karrieremet, meg az életutamat, és amiért én nem vagyok jó példa, mert én nem fejeztem be a főiskolát. Tehát ahogy ugye elmentem külföldre egy évre, visszamentem Magyarországra, és amikor elkezdtem közgazdaságtan tanulni, én akkor már aktívan dolgoztam. És én sosem voltam arra rászorulva a karrierem szempontjából, hogy legyen egy diplomám. És én ezt egy picit most sajnálom, mert szeretnék a saját tudásszomjam miatt szeretnék diplomás ember lenni, viszont soha nem volt rá szükségem. És ezt mindig elmondom nekik, és amire ezzel szeretném bátorítani a diákokat, hogy a lexikális tudáson és a tudáson, amit megtanulsz egy egyetemen, azon kívül van egy dolog, amit munkamorálnak hívnak, és kemény munkának. És hogyha ez megvan, akkor rengeteg mindent el lehet érni. És ezzel a munkamorállal nagyon sok mindent meg lehet tanulni, nagyon sok mindent meg lehet érteni, és szerintem mondjuk a munkavilágában ez a lényeg, hogy értsük az összefüggéseket. Nyilván nem orvosokról, meg mérnökökről beszélünk, akiknek azért kell egy nagyon kemény szakmai tudás ahhoz, hogy jól tudják végezni a munkájukat, de mondjuk amiben én dolgozom, az mindig az volt, hogy figyeljek az emberekre, érzelmi intelligencia, hogy megértsem, hogy az ő álláspontjuk milyen, hogy meg tudjam védeni a saját álláspontomat, ami egyébként most, hogy hallgattalak téged, hogy erről beszélsz, nekem most 38 évesen egy igazgatói pozícióban még mindig nehéz néha, mert soha senki nem tanított meg rá. Igen, és szerintem pontos, ez most tök jó, hogy ezt felhoztad, mert akkor beszéljünk egy kicsit arról, hogy mik azok a dolgok, amik nem feltétlenül működnek talán úgy, ahogy működhetnének, és ahogy jól működnek más országokban. Most ez nem azt jelenti, hogy fújolni akarunk a magyar oktatási rendszerre, szerintem csak az a lényege ennek a beszélgetésnek, hogy egyáltalán beszélgessünk erről, hogy mik azok a dolgok, amikre fiatalként odafigyelhetnek esetleg a fiatalabb generációk, mert emlékszem, hogy nekem nagyon-nagyon elvette az önbizalmat az, hogy milyen tükröt vetített rám a gimnáziumi időszak. Tehát, hogy milyen embernek láttam én magam azáltal, hogy a tanárok mit kommunikáltak felém, és én nem akartam elhinni, hogy én olyan ember vagyok, aminek ők éreztettek engem, mert én tudtam, hogy alapvetően értelmes ember vagyok, és hogyha engem valami érdekel, akkor tényleg oda teszem magam, és szüleimnek mondták, ha valami érdekli Krisztát, akkor 5-ös, és tényleg, ha nem, akkor a világért nem lehet rávenni, hogy leüljön és megtanulja, és tényleg alapvetően ilyen ember is vagyok. De ez nem azért van, mert lusta voltam. Pont ezt akartam mondani, hogy a tanárok ilyen második szülő
réteg a Uh-huh. mi életünkben, nem? Tehát annyira fontos az, amit ők mondanak nekünk, és amik ők ránk vetítenek saját magunkkal Uh-huh. kapcsolatban, mert hogyha egy tanárnak van egy ilyen véleménye rólad, hogy ami érdekel, azt megtanulod, ami nem érdekel, azt nem, ez nem jó vagy rossz. Uh-huh. Hanem ez egy személyiségtípus, szerintem, amivel aztán az oktatási rendszernek dolgoznia kéne. Vele kéne dolgoznia, nem ellene. Amiről sokat beszélünk, hogy nem az a lényege ennek az egész oktatási rendszernek, hogy belegyömöszöljenek egy skatujába, hanem az, hogy veled együtt dolgozzanak, és abból, amit te vagy, abból kihozzák a legjobbat. Uh-huh. És talán az egésznek a legnagyobb hibája az én megélésem szerint, hogy akarják, hogy valamilyen nem vagyok olyan. Vannak dolgok, amiben én jó vagyok, de vannak dolgok, amiben nem, és mégis azt várják el tőlem folyamatosan, amiben én nem vagyok jó. A magolásban én nem vagyok jó, én nem szeretek órákon át ülni. Nővérem jogi egyetemet summa cum laude-vel végezte el, majdnem, hogy 1 ponttal csúszott le róla. Ő ebben fantasztikus. Ő megtanult ezt, hogy kell csinálni, és ő tud seggelni, és ő le tud ülni reggel 7-től este 8-ig, simán ott van és tanul. Én pont az ellenkezője vagyok. És szerintem ez a lényege ennek az egésznek, hogy rájönni arra, hogy lehet kihozni az emberekből a legjobbat. Úgyhogy akkor visszatérve arra, hogy miket lehetne esetleg jobban csinálni, az első ilyen dolog a lexikális tudás túlsúlya, amiről pont most beszéltünk. A magyar oktatási rendszerben igazából még mindig a lexikális tudás van előtérben, és nagyon nagy mennyiségű információt kell tulajdonképpen a diákoknak még mindig bemagolniuk. Az a probléma ezzel, hogy ez nem készít fel senkit magára az önálló gondolkodásra, ami igazából abszolút kulcsfontosságú a modern munkaerőpiacon, és nem is lehet máshogy, tehát nem tudsz megmaradni egy munkahelyen, hogyha ezek a dolgok nincsenek meg. Viszont van egy olyan felmérés, a PISA-i felmérés, ami szerint a magyar diákok a probléma megoldó képessége alacsonyabb is, képzeld el, az átlagnál, és ez nyilván a készségfejlesztésnek a hiányára utal. Ami nagyon, nagyon érdekes. Én azt gondolom erről, hogy van az a fajta lexikális tudás, amit mi mondjuk egy országként, magyarként meg kell, hogy tanuljunk. Szerintem fontos az, hogy tudjuk, hogy a magyarság mit jelent, mondjuk, hogy a magyar történelem hogyan hozott el minket idáig, hogy megértsük azt, hogy a világ hogy működik, hogy a különböző országoknak milyen a viszonyuk egymással, hogy beleillesszük magunkat a világba már egy fiatal korban, és megértsük, hogy mi kik vagyunk a világban. Szerintem ez egy nagyon fontos, hogy ez a történelemmel együtt jön. Viszont a többiről én azt gondolom, a matematikáról, a fizikáról, a földrajzról, nektek is gondolom, mindig mondták, hogy nem használhatsz számológépet, hogy meg nem használhatsz térképet, ezt a kettőt. És amit én szeretném, hogyha ez a rendszer máshogy csinálna, az az, hogy fejlődjön együtt a technológiával. Tehát tanítsa meg őket arra, hogy kell a számológépet, meg a különböző digitális eszközöket használni. Azután, hogy már nem az iskolapadban ülünk, hanem mondjuk próbálunk eljutni A-ból B-be. Igen, szerintem azt a tudást nagyon fontos megszerezni, amit ma is használunk. A történelemből az, hogy például Trianon hogy történt, az iszonyatosan nagy hatással van arra, hogy ma az ország mekkora. Mi történt? Miért történt, ami történt? Ezek nagyon fontos dolgok, de az, hogy az aranybúla mikor volt, vagy mit tudom én, vagy tényleg az olyan dolgok, amiket alapvetően persze mind fontos dolgok, de ezt így majdnem, hogy kalapáccsal beleverni a diákokba, és egyest osztogatni csak azért, mert nem tudták megjegyezni azt a nyomvat évszámot. Szerintem egy nagyon specifikus személyiségnek kell ahhoz lenned, hogy ez téged utána motiváljon még. Mert szerintem kevesen vannak azok, akik kudarcok után is azt mondják, hogy de nem, imádom ezt a tantárgyat, és még akarok erről még többet tanulni. De visszatérve arra, szerintem a földrajzi tudás, én szerettem a földrajzot, én mai napig használom azt a tudást. Hát el tudom helyezni az országokat a térképen, és például nem tudom, hogy láttad, de nagyon sok olyan meme meg videó van fent közösségi médián, ahol például az amerikaiak fogalmuk nincsen, hogy hol van Európa, vagy hogy Európa az egy másik kontinens, az nem egy ország. Tehát, hogy nyilván más szintekről beszélünk, de vannak olyan dolgok szerintem a mai tananyagban is, amik elengedhetetlenek, és nem arról van szó, hogy mindent ilyen nagyon lazán kéne venni, szerintem nem erről beszélünk, hanem az, hogy fontossági sorrendet felállítani, hogy tanítunk, és hogy mi az, amit mindenképpen mindenkinek tudnia kell, és azt hogyan akarjuk, hogy megtanulják.
Igen, igen. Én szerintem ez az aranybulla, ez nagyon, nagyon jó példa volt, mert szerintem mindenki hallott arról, hogy mi az az aranybulla, viszont most, hogyha nem tudjuk megmondani, hogy mikor volt, mert vannak rá modern eszközök, hogy kiderítsük nagyon-nagyon gyorsan, hogy mikor volt az aranybulla, hogyha ezt mindenképpen tudnunk kell azonnal. Úgyhogy szerintem nagyon a fején ütötte a szöget ezzel, hogy a fontossága a tudásnak, és hogy illetve azoknak, hogy miket kell tudnunk ahhoz, hogy legyen egy alapvető tudásunk a világról. Tehát ugye ez a lexikális tudás, amiről beszélünk, hogy legyen valamiféle fogalmunk, megértésünk arról, hogy működik a világ, és akkor ugye ezen felül jönnek azok a dolgok, mint mondjuk érzelmi intelligencia, meg azt, hogy megtanítsanak minket prezentálni, meg beszélni. Én nem emlékszem rá egyébként, hogy én nagyon szót kaptam volna bármelyik órán. Nem, szerintem én arra emlékszem, hogy rettenetesen unalmasak voltak az órák nagyon sokszor, hiszen tényleg az volt, hogy a tanár elől monológot mondott, meg rajzolgatott a táblára dolgokat, te meg írtál, te meg jegyzeteltél. Ennyi volt a lényege tulajdonképpen a tudásátadásnak, tehát nem volt semmiféle gyakorlatias része, hogy akkor szerintetek mi történt, vagy ez hogy volt, vagy egy érdekes mondjuk sztoriként elmondani ezeket a dolgokat. Mert szerintem a történetek alapvetően sokkal jobban megmaradnak, főleg a gyerekek fejében, hogyha nem az van, hogy nagyon szárazon itt elmondjuk, hogy igen, és akkor a király átment az erdőn 1862-ben, talán, de hogy érted, hogy senki nem tud figyelni 5 percen tovább erre. A király átment az erdőn 1962-ben. Hát a történelem az egyik erősséget volt. De igen, abszolút. Szerintem igen. És nekünk volt egyébként ugye a történelem pont az a szakma, az a tantárgy, amit lehet sztorizással tanítani. Igen. És nekünk voltak, nagyon sok különböző történelem tanár volt az én gimnáziumomban, és volt az, aki ez a jegyzetelős, ez volt az enyém, tehát minden ugyanúgy le kellett írni mindent a füzetbe, és ugye azt kellett visszamondani, meg volt az, aki bejött, és 45 percen keresztül mesélt az aranybulláról. Vagy a királyról, aki átment az erdőn. Így van. Igen, tehát nyilván más technikák is vannak, és ha kifogsz egy olyan tanárt, aki tényleg mondjuk érdekesen tanítja bármit. Nekem volt egy pár nagyon jó tanárom, például a német tanárom, őt nagyon-nagyon szerettem, és ő érdekes módon talán azért szerettem nagyon, mert felismerte azt, hogy mindenkinek mik az erősségei. Ő tudta, hogy én nem szeretek felszólalni nagy csoportok előtt, mert sokszor leblokkoltam, tehát ez abszolút ez egy olyan dolog, ami utána dolgoznom kellett így a 20-as éveimben elég sokat, hipnoterápiával, stb., hogy ne az legyen, hogy egyből az jut eszembe, hogy úristen, biztos, hogy ki fognak nevetni, biztos, hogy nem jót fogom mondani, és akkor jöttek a narratívák. És ő ezt abszolút felismerte, tehát szerintem ez annyira érdekes készsége volt a tanárnak, amiért én aztán nagyon-nagyon szerettem a tantárgyat, mert emlékszem, hogy kikérdezés volt, mindenkinek meg kellett tanulni egy német szöveget, és végigment majdnem mindenkin. És utána mondta, hogy oké, rendben, akkor kezdetek el ezen dolgozni, mondom, úristen, megúsztam, király, nem kellett felállni. És mondta, Kriszta, gyere ide. Mit csináltam? És oda mentem, és akkor akkor mondd el. És ott kellett az asztalán elmondanom. És tök jól el tudtam mondani. És annyira megmaradt bennem, hogy tudta, hogy tudom. És ez volt ennek az egésznek szerintem a nagyon érdekes tanulsága, hogy annyira jó lenne, hogyha több olyan tanár lenne, aki felismeri azt, hogy kinek mi az erőssége, és hogy tudnak segíteni abban, hogy te igazából megkapd azt a jegyet, amit meg is érdemelsz, és nem pedig csak egyszerűen az, hogy nem tudja úgy elmondani, nem tanulta meg, és egyből mondjuk üljél le 3-as, vagy 2-es, vagy akármi. És szerintem ebből viszont nagyon kevés van, mert az érzelmi intelligencia, ahogy te is mondod, az nem kapott akkora fontosságot szerintem a magyar oktatásban. Igen, ez az érzelmi intelligencia szerintem sajnos Magyarországnak nem az egyik erőssége, és ez lehet, hogy onnan jön, hogy soha nem lett belénk nevelve azt, hogy figyeljünk az érzéseinkre, és hogy a mi személyiségünk köré legyen valami építve, vagy hogyha nincs is köré építve, de legalább figyeljenek ránk olyan szinten, hogy megismernek minket, és tudják, hogy nekünk mondjuk mi komfortosabb. Én most, ahogy ezt mesélted, próbáltam visszamenni ahhoz, hogy nekem volt olyan tanárom, aki miatt megszerettem egy tantárgyat, és volt, viszont most azt próbáltam magamban megfogalmazni, hogy ez miért alakult ki. De nagyon szigorú volt,
Nagyon jól tudta a tantárgyat, amit tanított, nagyon-nagyon nehezek voltak a felelések, és nagyon nehezek voltak a dolgozatok, amiket íratott. És lehet, hogy ebben nekem mélyebben bele kéne mennem, hogy ez vajon mi volt, ez francia volt Magas egyébként. elvárásokat szereted? Lehet, nem tudom, hogy miért, de nagyon érdekes, hogy ezek hogy alakulnak ki. Igen, hogy mitől szeretünk meg valamit, és mitől utálunk meg egy tantárgyat. Hogy mitől utálunk meg egy tantárgyat. Aha, igen, Igen, ez ez sokkal érdekes. egyszerűbb. Én tudom, hogy az irodalmat nagyon utáltam, de nem azért, mert magát az irodalmat nem szerettem, csak azért, mert olyan volt az elvárás, ami az én megítélésem szerint akkor is, és talán még ha most visszagondolok is, nem volt megléphető. Tehát nem volt egy szubjektív tesztrendszer, hanem abszolút az volt, hogy írj egy esszét, és akkor abból majd te kapsz valamilyen jegyet, és én rendszeresen 3-as kaptam irodalomból. Volt egy olyan példám is, amire mai napig sokszor megemlítem, hogyha erről van szó, hogy konkrétan könyvpadban kimásoltam az egészet, szóról szóra, és 3-as kaptam. Annak ellenére, hogy a könyvet leírtam, alá volt írva, alá volt húzogatva a szokás szerint 3 dolog pirossal, és onnantól kezdve 3-as volt. És én abban emlékszem, hogy ez nekem egy olyan vízválasztó volt, hogy nem érdekel. Nem akarom ezt a tantárgyat megtanulni, mert teljesen mindegy, hogy mit teljesítek ezeken a teszteken, nem fogok tudni jól teljesíteni, mert a tanár nem szeret. Mert lehet, hogy beszélgetek a pattársammal órákon, vagy lehet, hogy mit tudom én, úgy gondolja, hogy én nem érdemlem meg a jobb jegyet, és ez a fajta hozzáállás, amikor úgy érzed, hogy azért, mert Tardos Krisztina volt odaírva a lapnak a tetejére, teljesen mindegy, hogy mit csinálok, na nekem ez akkor vágta el, és ez tök szomorú, hogy ilyenek vannak, és így el tudja venni egy tantártól a tanár a kedvedet. Nagyon, nagyon. Sajnálom, nekem az irodalom volt az egyik kedvencem. Milyen meglepő, nem, hogy ilyen különbözően gondolkodunk erről, de nekem is van az irodalommal egy sztorim. Én emelt szinten tanultam irodalmat, meg történelmet, egy humántagozatos voltam. Nekem mindig ez volt az erősségem, főleg az írás. Én nagyon-nagyon szeretek írni, nekem a mai napig van egy blogom, ami nekem a személyes játszóterem, bármikor, amikor bajom van, én oda megyek inkább, mint hogy elmondjam ezt, inkább leírom. És főleg abban a korban, ugye tínédzserkorban, 17-18 évesen én próbáltam megtalálni azt az írói stílust, amiben én tudok saját magam lenni, és én kicsit alternatív is akartam lenni, tehát ugye ki akartam tűnni a tömegből. Úgyhogy én mindig egy picit próbáltam különbözni ettől a nagyon száraz, nem tudom, verselemzés, meg ezekből, viszont nekem fantasztikus volt a tanárom. Tehát ő abszolút hagyott nekem teret ehhez. És pontosan emiatt volt nekem önbizalmam ugyanebben a stílusban, ugyanebben a kicsit elvont stílusban megérni egy elemzést a magyar érettségimen. És emelt szinten érettségiztem én irodalomból, ami azt jelentette, hogy nem a saját tanárom javította, és az a tanár pedig iszonyatosan lehúzta, amit írtam. Úgyhogy nálam volt ez, hogy akkor nagyon-nagyon haragudtam az irodalomra, nagyon haragudtam mindenre, mert nekem mindig ez volt az erősségem, hogy kifejezzem magam, és úgy fejezzem ki magam, hogy annak, nem tudom, legyen értelme, meg szépen próbálok mindig beszélni, megírni, és akkor az nekem egy nagyon nagy érvágás volt, és aztán jött is hozzám a tanárom, és ugye akkor, mivel az volt az első év, amikor emelt szintű érettségi volt, és akkor még lehetett fellebbezni, meg pontokat találni, úgyhogy sikerült egy-egyel jobbat kapnom, de az nekem nagyon fájt. És ezért az irodalom nagyon-nagyon egy szubjektív tantár, tehát ott azt én teljesen megértem, hogy nagyon sok embernek nincs sikerérzete. Emlékszem, nekem volt egy olyan élményem az érettségével kapcsolatban pont, amikor a történelem tanárom megírtam 5-ösre az írásbelit. Én végig 3-as voltam szerintem, vagy 4-es, tehát nem voltak annál jobb jegyeim történelemből, ugyanaz a szituáció, nem feltétlenül mozgatott meg, és volt egy pattársam, aki nagyon szeretett beszélgetni, és folyamatosan beszélt hozzám, és sokszor mondom, hagyjál meg végén. De azért mindig el voltunk. És a történelmet nem kifejezetten szerettem, és történelem órán rendszeresen beszéltünk 4 éven keresztül. Na most ez azt eredményezte, hogy amikor érettségi volt, amire tökre felkészültem, akkor 5-öst írtam meg az írásbeliból, de emlékszem, hogy mondta a tanárom, hogy nincs az ég.
hogy te 5-öst kapjál az érettségin, mert hogy végig lógtad idézőjelbe a 4 évet, és hogy tulajdonképpen teljesen mindegy, hogy mit tudsz, nem a tudásodat fogom én osztályozni, hanem az, hogy én mit gondolok rólad tulajdonképpen, mert hogy ő úgy gondolta, hogy ha ő nem szeret, vagy ő nem kedvel engem, akkor az abszolút jogot ad neki arra, hogy megszívasson szóbelén, úgyhogy végül is annyira tudott megszivatni, hogy 4-est kaptam. Viszont tényleg az, hogy megpróbált mindent, hogy lehúzzon, és ez is egy olyan dolog, hogy miért kell ezt csinálni? Tehát, hogy miért ez a lényeg? És miért nem az, hogy de jó, végre megértél arra, hogy érdekeljen a tantárgy, amit én annyira szeretek tanítani, és akkor segíteni foglak téged, mert legalább érettségre jutottál odáig, hogy vedd a fáradtságot és megtanuld rendesen, hanem akkor is az volt, hogy nem. Ez szörnyű, ezt sajnálom. De milyen érdekes, hogy ez hogy meg tudja határozni, nem, az élményünket. Én azt gondolom, hogy nekem fantasztikus tanáraim voltak, és én nagyon sokat köszönhetek nekik. És szomorú hallgatni ennek az ellenkezőjét. Igen, és hogy mennyire más, hogy gondolunk vissza nyilván arra az időszakra. Én úgy gondolok vissza rá, hogy ez nekem nagyon nehéz volt megtalálnom saját magam, megtalálni a saját önbizalmamat. És ez szerintem mindenkinek fontos nyilván ezeken elgondolkozni, akár milyen oktatási élményük van, oktatási rendszerbeli élményük van, mert szerintem jó tudni azt, hogy miben vagyunk erősek, és miben nem, és nem feltétlenül kell magunkra erőltetni olyan dolgokat, amikben tudjuk, hogy én ebben nem vagyok, nagyon sokan nem jók, mondjuk művészetekben, én abban voltam jó, én jó voltam sportban, lehet, hogy fizikát azt nem, vagy kémiát azt nem szerettem, és akkor kifőleg nem voltam benne annyira jó, de akkor sem kell szerintem az embernek elvenni az önbizalmát. Igen, amikor azt érzed, hogy de hát akkor nem érek semmit. Úgyhogy ez tök érdekes tényleg, hogy ennyire különbözik a két élmény, a tiéd, meg az enyém. Én azt hiányoltam mindig nagyon, és most picit visszamegyek arra, amiről már beszéltünk, hogy nem nagyon volt nálunk projektmunka, tehát nekünk nem nagyon kellett együtt dolgoznunk, tehát soha nem tanítottak meg minket arra, hogy kell egy nevezőre kerülni. Igen. Hogy kell beszélgetni, és néha vitatkozni valamin. Szerintem a vitatkozás egy annyira fontos eleme a felnőtt létnek, az a fajta vitatkozás, nem tudom, hogy erre van-e jobb szó, amikor különböző nézőpontokat képvisel két ember, és ezt intelligensen megbeszélik. Szerintem ez egy annyira nagyon-nagyon-nagyon fontos része a munkánknak, a felnőtt életünknek, és ezt soha senki nem tanítja meg. Nem. A kommunikációs formák szerintem nagyon-nagyon-nagyon fontosak. Én elég, tehát ugye, emlékszem, hogy volt egy olyan párkapcsolatom, amiben egyszerűen azt éreztem, hogy folyamatosan vitatkozunk, de az semmin. És nem azért, mert nem jutsz egyről kettőre. Igen, nem azért, mert van miről vitatkozni, mert nem azzal van a baj, hanem mindig azon vitatkozunk, hogy beszélünk egymással, hogy a másik félreérti, akkor már úgy válaszol, hogy meg van sértődve, én akkor azért vagyok megsértődve, vagy te miért vagy megsértődve, és az egész folyamatosan elcsúszott ezen, és emlékszem, akkor elég sok időt töltöttem azzal, hogy megértsem a kommunikáció formákat. És szerintem ezek nagyon fontos dolgok, amiket miért nem tanultunk meg? Nem tudom, és ennek szerintem az a lényege, ami picit szerintem Magyarországon, legalábbis nekem most így ezek az emlékeim, hogy amikor vitáról meg vitatkozásról van szó, akkor az mindig személyessé válik egy idő után. És én emlékszem rá, amikor ezt először felismertem a munkám során, hogy az, amikor én nem értek valakivel egyet, az nem egy személyes dolog. Igen. Hanem van két különböző nézőpontunk, amit mi intelligens emberi módon meg tudunk egymással beszélni. És ezt szerintem az iskola rendszerbe is be lehetne építeni azt, hogy a gyerekeknek, meg a diákoknak legyen egy olyan felület, ahol el tudják mondani a saját véleményüket, és ahol merhetnek nem egyetérteni egy tanárral, vagy valaki mással, viszont ezt intelligens kereteken belül tartják, és tudnak egy olyat vitatkozni, amiben mindegyik fél tanul valamit. Én azt akarom tőled még kérdezni, hogy mivel te is külföldön dolgoztál, megdolgozol sok évet, hogy te látod-e a munkatársaidon esetleg azt, hogy mondjuk náluk az oktatási rendszer talán más volt, hogy másra készítette fel őket, hogy más dolgokkal küzdenek például, amik mondjuk nekik nehézséget okoznak, az neked nem. Most nem akarok példákat adni a szádba, hanem van esetleg neked olyan, amit látsz, mint különbség?
Én azt látom, hogy bizonyos nemzetiségű embereknek sokkal több az önbizalma. Tehát amikor mondjuk egy magam mellé rakok valakit Franciaországból, Angliából, Svédországból, én úgy érzem, hogy nekem van egy folyamatos impostor szindrómám, hogyha még a mai napig, ha egy szobában vagyok ezekkel a nemzetiségekkel, lehet, hogy nem mindig szólalok meg. Még hogyha megszólalnék akkor is. Úgyhogy ez egy ilyen nagyon érdekes dolog, amit én már figyelek egy ideje, és biztosan van köze az iskolarendszernek ehhez, hogy mennyi önbizalmat nevel belénk, hogy mennyire adja meg nekünk a jogot, hogy felszólaljunk. Ugye, miről beszéltünk, a frontális tanítás, hogy nem igazán van alkalmunk beszélni, vagy kinyilvánítani a véleményünket. Úgyhogy én ezt érzem magamon, és látom a körülöttem lévő embereken, hogy ők máshogy lettek nevelve. Neked van ilyen egyébként? Van, én is ezt tettem észre, hogy a véleménykinyilvánítás, ami nekem alapvetően, amikor nagyobb multinak dolgoztam, akkor ugye rendszeresen voltak olyan megbeszélések, olyan meetingek, amikor egyszerűen csak ötleteltünk. És nekem nagyon-nagyon nehéz volt sokszor kinyilvánítanom a saját véleményemet, pontosan azért, mert ez hülyeség. Ez hülyeség, nem, az övé biztos jobb. És utána valaki mondja ugyanazt, amire te gondoltál, és mindenki, úristen, ez milyen jó, és akkor rugdosod magad az asztal alatt, hogy miért nem voltam annyira bátor, hogy felmenjek szólalni. És ez a fajta kis hitűség szerintem, nem tudom, én úgy gondolom, hogy bennem elég nagy mértékben megvolt nagyon sokáig. Véleménykinyilvánítás az nekem nagyon nehéz. Olyan hierarchikus rendszerekben, ahol van egy főnököd, van egy menedzsered, szerintem otthon is, a szüleim által, meg maga az iskolarendszer által is szerintem ez a fajta hierarchikus gondolkodás ez nagyon belém lett nevelve, hogy te nem beszélsz vissza, hogy te nem kérdőjelzel meg dolgokat. És nekem ez igazából egy nagy szívfájdalmam, hogy ez valamilyen szinten arra is ösztönzött engem, hogy ne is gondolkodj, mert tulajdonképpen mi majd megmondjuk, hogy neked mit kell gondolnod, és azt utána mondd vissza úgy, ahogy mi mondtuk neked, nem kell ez hozzáadni semmit, és ez a fajta nem gondolkodásra való ösztönzés valamilyen szinten, nekem aztán nagyon-nagyon megnehezítette azt, amikor elkezdtem dolgozni, hogy tulajdonképpen arra voltak kíváncsiak, hogy oké, de te mit gondolsz? Te hogy vinnéd előre a céget? Te mit csinálnál más? És hogy nekem legyenek gondolataim, de hát sose volt az megengedve. Aha. És ez tök érdekes. Szerintem ezt mindenképpen éreztem, amikor Londonban dolgoztam egy nagy multinak, hogy másoknak ez sokkal könnyebben ment. Te látod, mekkora különbség van között? Vagy mit csinál ez? Ezt próbáltam mondani, hogy én is próbálok így menedzselni, hogy megkérdezem az embereket arról, hogy mit gondolnak, és én is láttam már olyan, mondjuk egy ilyen fejlődést valakiben, hogy valaki nincs hozzászokva ahhoz, hogy a véleményét kérdezzék. És hogyha ezt gyakoroljuk, akkor hogyan válunk olyas valakivé, aki elmeri mondani a véleményét, és egyébként ez abszolút rezonál, amit elmondtál. Nekem nagyon-nagyon sok évig nem volt bátorságom ahhoz, hogy elmondjam a véleményem, vagy hogyha volt egy ötletem. Viszont ma már úgy gondolok rá, hogy mi a legrosszabb, ami történhet. Hülyeséget mondok, megy tovább az élet. Abszolút egyetértek ezzel, és tök jó, hogy erről beszélgettünk egy kicsit. Nagyon jó volt. Igen, nagyon köszönöm a beszélgetést, és kíváncsi vagyok nyilván, hogy mit gondoltok ti is, hogy nektek milyen élményeitek voltak, vagy milyen élményeitek vannak most, hogyha esetleg pont most vagytok még gimiben, vagy egyetemen, mert azért nyilván kíváncsiak vagyunk, hogy így 20 év távlatában, hogy mi változott, hogy mostanában mik vannak, milyen történetek vannak, úgyhogy mindenképpen kövessetek minket az Árral Szemben podcast Instagram oldalunkon, kommenteljetek, írjatok nekünk üzenetet, és nagyon várunk titeket. Sziasztok!